Üdvözlök mindenkit legújabb filmemben, mely rendhagyó lesz, ugyanis egy évnek a történéseit fogom elmesélni, innen az Újszegedi Holtmarosról. Számos élmény, és ami fontosabb, meg annyi tapasztalat van mögöttem, mely úgy gondolom, hogy sokak számára hasznos lehet, aki itt szeretne horgászni, vagy az ilyen jellegű vizeken. A filmben szó fog esni egészen a helykereséstől, mely úgy gondolom, hogy az ilyen jellegű vizeken ez egy nagyon sarkalatos tényező. Bemutatom a bevált csalogatóanyagokat, szó fog esni a számos akadályozó tényezőről is, melyeket megoldottam, hiszen gyönyörű, karakteres öreg pontyokat sikerült fognom itt a holtágban, mert hogy ez egy holtág, egy nagyon öreg víz, de mindenről szó fog esni A-tól Z-ig, úgyhogy tartsatok velem! Az ismerkedésem, a kapcsolatom a Holtmarossal egészen 2014-ig nyúlik vissza, amikor is elkezdtem tanulmányaimat itt Szegeden, és hát mint újonc azonnal izgatottan felfedeztem Szegedet, illetve hát a környezetét, és itt Újszegeden nagyon megfogott ez a vízrendszer, mely egészen pontosan 4 szakaszból, tehát több különböző szakaszból áll. Tényleg olyan, mintha egy arborétumban lenne az ember, gyönyörű környezet, azonnal megfogott, de hát amikor itt nézelődtem, egyből horgásszemmel néztem itt a közeget, és kerestem, kutattam, hogy merre mozdul egy-egy hal. Elhatároztam, hogy nekem itt bizony horgásznom kell, mielőbb, és hát egy ismeretlen vízen mindig a legegyszerűbb, legkézenfekvőbb módja az információgyűjtésnek, a helyi horgászokkal beszélni. Itt ismerkedtem meg Szél Tomi barátommal, gyorsan közös nevezőn voltunk, és hát Tomi már akkor gyönyörű szép pontyokat fogott itt a Holtmaroson, úgyhogy belevágtam a horgászatba. Együtt kezdtük meg a kalandokat, itt ezen a vizen, és bár Tomi gyönyörű halakat fogott, azonban nekem nem volt olyan szerencsém, illetve hát nem is horgáztam olyan tudatosan, zömében magmixeket használtam, illetve kisebb méretű pop-upokat, melynek eredményeként számos kisebb pontyot fogtam. Próbáltam akkor a bojlizást is, de valószínű, hogy kevés időt szántam rá, így a várt siker elmaradt. Ahogy telt múlt az idő, így a kedvem is egy kicsit alább hagyott, illetve mindig volt egyéb teendő, egyéb elfoglaltság, egyéb fontosabb horgászat, ami prioritást élvezett a Holtmarossal szemben, így ellaposodott ez a dolog, viszont úgy hozta a sors, illetve az élet, hogy évekkel később visszatértem erre a csodás vízre. Mivel nem olyan nagyon messze élek, így kellett az egyéb fontos horgászatok mellett egy olyan relax víz, ami azért fejleszt rajtam is, tudásomon, illetve értékes tapasztalatokat szerezhetek. A csalikat a legzordabb körülmények közt próbálhatom, illetve egyéb felszereléseimet, mert ez tényleg egy olyan hely, hogy itt alkalmazkodni kell számos tényezőhöz, és mindenképp szerettem volna egy 10 feletti pontyot ebből a vízből, egy igazi öreg moháshátú túlélőt. Tudtam, hogy gyönyörű halak voltak benne, viszont nagyon kíváncsi is voltam, hogy vannak-e még. Úgyhogy kiváltottam az évest, és rászántam az időmet, hogy sikerrel járjak. Mindig hangoztatom, hogy az ilyen jellegű vizeken a legfontosabb tényező a helykeresés, és a saját tapasztalattól nincs értékesebb. Elhatároztam, hogy végigjárom a számomra szimpatikus szakaszt, és keresem a halra utaló jeleket. Így már egészen korán, márciusban elkezdtem a vízterület vallatását, és hát finomabb felszerelésekkel, PVA-beges módszerrel, plusz spinner riggel, egyszem pop-uppal próbáltam kergetni a pontyokat, melynek eredményeként számos kisebb testű pontyot fogtam. Éreztem, hogy nem rossz, beeshet így is egy-egy nagyobb, de ide valami más kell. Figyeltem a jeleket, merre mozog a hal, így nagyjából összeállt a fejemben egy kép, hogy a nagyobb pontyok mely területeken, illetve mely időszakban mozognak, illetve foghatók meg. Számos szigorúbb szabály van egyébként ezen a vízen, amiket érdemes észben tartani, illetve betartani, bár sajnos halőrrel nem sokkal találkoztam, így a horgászataim során,
de a maximális etetési mennyiség az 1 kg-ban van meghatározva. Úgy határoztam meg, hogy áprilistól, amikor már a víz azért egész jól felmelegedett, egyébként egy viszonylag sekélyebb ez a vízterület, durván 1 és 1,5 méter közt változik, maximum 2 méter, így elkezdtem etetni, és 2-3 helyet úgymond tűzben tartani. Arra az esetre, hogyha esetleg az egyikre ráülne valaki, de ilyen egyébként nem történt. És a szakasznak a középső részén, illetve a 2 végén alakítottam ki ezeket a területeket, mikor épp melyik tűnt szimpatikusabbnak, illetve melyik részen láttam arra utaló jeleket. Több ígéretes, nagyobb pontra utaló fordulást láttam az egyik ilyen helyemen, és éreztem, hogy közeleg az én időm. Most visszaidézem, hogy ez hogy is történt. Emlékszem, hogy április 9-e volt, és pont minden optimális volt, tényleg egy tökéletes, pontyos este volt, és éppen egy BL meccset, a Real Madrid-Manchester City-t néztem meg, és a 3-as sípszó után csüggedten tapasztaltam, hogy hát most se érkezett meg a várva várt nagy hal. És tényleg egy hihetetlen, egyébként közelpecáztam láb alá, és egy tidi, ejtés, majd azzal a lendülettel el is indult, derékbe kapta a botot, megemeltem, tehát az a félelmetes elemi erő, amivel a hal megindult, 20-25 métert húzott le egy nekifutásra, és a fűzfa gyökerei alatt keresett menedéket. Éreztem, hogy megérkezett az első hal, amire vártam. De hát a bonyodalmak itt kezdődtek, fejlámpa leesett a fejemről, merítő persze 15 méterrel arrébb volt, de nagy nehézségek árán meglett az első gyönyörű 10 feletti holtmarosi koron fekete pontja. Kaotikus, ami itt van, de megfogtam egy vadőserőt. Nézzétek! Champion Corn. Beadta. Akadás az brutális, ahogy ez a száj is. Hát nem lepne meg, ha sose lett volna horgon. Nézzétek! És mi hal? Te jó Isten! Mi pony? Mi hal? Na ez hal? Ez száj. És sokáig. Ez volt az a hal, ami egy sorsfordító volt itt a holtmarosi pályafutásom során. Éreztem, hogy megvan a megfelelő hely, megfelelő taktika, és ezt a szép halat jó eséllyel, hogyha kijárok, újabb szép halak fogják követni. És a következő horgászatom során ismét fogtam egy 10 felettit. Hát most nem nyertem. Törpe már látszik, hogy aktív. Horgon meg, kicsit kicsorbul. Fene vigye el.
Na, hát videózni megint nem volt esély, de megvan a második nagy pontyom. Gyönyörű környezet. Holtmaros, imádom. Csoda. Csoda vagy. Csoda vagy. Imádlak. Egy csepphelye őserő. Fenséges hal. Egy igazi trófea. Nagyon örülök neki. Nagy szerepe van természetesen a frontoknak, egyéb időjárási tényezőknek itt erre a kis vízterületre, ugyanis megfigyeltem azt, hogy ha nagyobb mennyiségű eső esik, akkor bezavarosodik a víz, és sokkal bátrabban táplálkoznak ezek a nagy pontyok, sőt szinte csak a nagyok táplálkoznak intenzíven. Így jártam akkor is, amikor egy júniusi horgászaton 2 10 feletti pontyot sikerült fognom, majd az ezt követő másnap megfogtam az eddigi legnagyobb példányomat innen. Ez utóbbi tette fel a koronát az itteni horgászataimra, egy igazi öreg, hát szerintem ilyen 15-20 év körüli igazi kosfejű, sötétbarna ponty volt, úgyhogy most is borzongok, amikor visszagondolok rá. Nagyon, nagyon méltó helyet foglal el horgászkarrieremben ez a példány, és megmutatom azt a szereléket, illetve azt a csalit, amivel sikerült becsapnom őt, illetve a többi nagy testű pontyot. Akció van. Egy szép nyurga van a horgon. Fejlámpám meg merül. Úgyhogy jókor jött. Ott tornázik. Remélem a szákba köt ki. Na, elköszönök. Mindenem tiszta halszag, de milyen jól esik. Nézzétek! Egy újabb nagy pontya szákban. Ez az este sem eredménytelen. Nagyon örülök neki. Az eddigi legszebb. Nehéz szavakkal leírni, hogy milyen érzelmek vannak bennem. Ez az urban carp fishing. Egy hal okosabb volt nálam,
az este folyamán, még világosban. Őt viszont becsaptam. Nagyon köszönöm, hogy megtiszteltél. Álomhalvány. Beszélnék arról, hogy milyen csalogatóanyagok váltak be nekem itt ezen a vizen. Mivel nagyon sok zavaró tényező van, fehérhal, törpeharcsa, kisebb pontyok, illetve a teknős is gyakorta maxonrág, főleg, hogyha már felmelegedett a vízhőfok olyan mértékkel, hogy jól érzi magát. Így többféle csalit próbáltam, de a legjobban etetésre a spanyol-magyaró boiling vált be. Egyébként több hasonló jellegű vizen, csatornákon, holtágokon ez a number van számomra, és itt is bizonyított. Vegyesen 20-as, illetve 24-es méretben etettem vele. Csalizás tekintetében, ami a legjobban működött ezen a vizen, az viszont nem a spanyol-magyaró boili volt különböző méretekben, hanem egy feltűnő rikító élénksárga színű Champion Corn Balance, vagyis kikönnyített boili. 20-as méretéből adódóan tényleg ez volt, ami a legjobban működött, és a legszebb halaimat adta, úgyhogy mutatnám is a csalizást. Egyik kedvenc horogelőkémet használtam, igazából ez egy blowout tube rig, hasonló, mint a blowback rig, annyi, hogy itt egy kis szilikon segíti a csali pozícionálását, illetve az akadást. Ez egyébként, hogyha rászív a hal, egy támpontot is ad, hiszen elmozdul a szilikon a horog szárán, így lehet tudni, hogy esetleg a horogcsalink túl távol volt, ezért nem sikerült az akadás, vagy apró jelzéseket ad, hogy min finomítsunk. Én nagyon szeretem, nagyon jól is szokott akadni. Egy egyszerű inline-olmos szereléket alkalmazok itt a Holtmaroson, egy 113 g-os ólom. Egyébként ez a 100 g környéke elég szokott lenni, de ezért kell az ekkora súly, hogy biztosabb legyen az akadás, illetve az akasztás. Nem horgászunk messze, 10-15 méter, úgyhogy igazából lendítve egyszerűen juttattam be a végszereléket. Egy 12-15 cm hosszúságú, bevonatos horogelőke zsinór, amit előszeretettel alkalmazok. Ez egy Korda Camo, 20 librás méretben, egy 4-es horog, körseng típus, egy horogbefordító, illetve a komplex előke, a blowout tube rig. Ezt már egy videóban részletesen bemutattam, illetve a balans csali. A felszerelésről még említenék pár gondolatot. 3 méteres pálcák tökéletesek ide. Jelen esetben a Black Edition 3 méteres 2,5 librás típus, illetve egy nagyméretű orsó. Többfélét próbáltam. Itt most a BC 10.000-rel láthatjátok, nagyon bevált az utóbbi időben ez a kombó. Az orsóra 0.37-es Max Motion Real Black zsinór került, azért kell a vastag zsinór, egyrészt köves a meder, illetve azért egyéb tereptárgyak is vannak, gondolok itt a bedőlt fákra. Én nagyon szeretem ezt a zsinort, tényleg tökéletes ide, de azért kell egy legalább 35-ös méret, vagy ez a 37-es, amit én használok. Igazi télies hidegvízi körülmények közt is jött egy csodás sodrófa. Ja, igen. Köszönöm szépen Kristóf barátomnak ezúton is a segítséget. Gratulálok! Nem az első ebből a vízből, de nagyon szép.
lenyűgöző hal. Azért sok munka van értük. Kemény víz, kemény peca. De hát valódi érték, egy igazi vad sodrófanyúrga. Gratulálok. Köszi szépen. Szerencsés vagyok, ugyanis egy régi ismerős meglátogatott. Mutatom is, hogy kiről lenne szó. Egy igazi őskövület. Nagyon jó újra kézben tartani ezt az ikonikus halat. Megérkezett az a hal, amiért oly sokat dolgoztunk együtt Kristóffal. Köszönöm, hogy kijöttél és segítesz méltóképp megörökíteni ezt a csodás halat. Hát késő este van már, de úgy gondoltam, hogy ezt a halat neked is látni kell. És remélem, megérte. Fenséges hal. Őslakos. Igazi kosfejű. Összegzésként elmondhatom, olyan értékes élményekkel, tapasztalatokkal, illetve nem utolsó sorban fogásokkal gazdagodtam, melyekre talán amikor belevágtam, jó magam sem számítottam. Ezen a vízen meg kell tanulni együtt élni mindennel gyakorlatilag, számos környezeti tényezővel, illetve hát az időjárás is ugye folyamatosan változik. Mai nap folyamán is volt már 1000 ágra sütött a nap, szeles idő, eső, illetve hát kvázi olyan, mintha egy parkban horgásznánk. Itt folyamatosan járókelők vannak, futók, biciklisek, melyek szintén kihatnak ugye a fogásra, illetve a sikerességünkre. De arra buzdítok mindenkit, hogy keressétek a lakóhelyetekhez közeli vizeket, hiszen sokszor olyan élményekkel, tapasztalatokkal gazdagodhattok, mint én is. Bízom benne, most is sikerült egy hasznos, értékes filmet alkotni nektek. Ha tetszett, megtiszteltek, hogyha dobtok rá egy lájkot, és ne felejtsetek el feliratkozni YouTube csatornánkra. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!